Mangareva szigete a 45. példánk. Nem véletlenül a 45. példánk. Maga a sziget és a hozzá kapcsolódó kis szigetek maga a titkok tárháza. A rejtélyek végtelensége. Mangareva szigete, amely a Gambier-szigetek legnagyobb tagja Francia Polinéziában, valóban lenyűgöző ciklopikus építmények maradványait rejti. Ezek az építmények a polinéz civilizáció egyik legfejlettebb és leggrandiózusabb időszakából származnak, és a sziget gazdag történelméről tanúskodnak. A ciklopikus építmények jellege és célja. A Mangareván található ciklopikus építmények elsősorban hatalmas kőfalak, teraszok, platformok és templomok, úgynevezett marae, maradványai. Ezeket a struktúrákat gondosan megmunkált, gyakran több tonnás bazaltkövekből építették, habarcs vagy kötőanyag nélkül. A kövek illesztése rendkívül precíz, ami a korabeli építők figyelemre méltó tudásáról és szakértelméről tanúskodik. Ezek az építmények többféle célt szolgáltak. Első vallási és ceremoniális központok. Marae a legnagyobb és legfontosabb ciklopikus struktúrák a maraeká voltak, amelyek szakrális terek, templomok és gyülekezési pontok funkcióját töltötték be. Itt zajlottak a legfontosabb vallási szertartások, emberáldozatok, beavatások és a törzsfőnökök felkenése. A maraeká gyakran teraszos elrendezésűek voltak, és a legszentebb részüket egy hosszúkás platform, ahu, alkotta, amelyen faragott kőfigurák és szobrok állhattak. Második erődítmények és védelmi struktúrák. Néhány ciklopikus fal maradványa arra utal, hogy a szigeten erődítmények is épültek, valószínűleg a törzsek közötti konfliktusok idején. Ezek a falak stratégiai pontokon helyezkedtek el, és védelmet nyújtottak a lakosságnak. Harmadik támfalak és teraszos földművelés. A hegyoldalakon található hatalmas kőfalak a mezőgazdasági területek teraszosítását és a talajerózió megakadályozását szolgálták. Ez a kifinomult teraszos rendszer lehetővé tette a szűkös termőterület hatékonyabb kihasználását és a lakosság élelmezését. Negyedik lakóépületek alapjai. Bár a lakóépületek többsége fából és más mulandó anyagokból készült, a ciklopikus köveket gyakran használták az alapok és a platformok megerősítésére, különösen a magasabb rangú személyek házai esetében. A híres Mangareva maraeká a legkiemelkedőbb ciklopikus építmények a maraeká, a szigeten több jelentős marae is található, amelyek közül kiemelkedik Marae Tekehika. Ez az egyik legnagyobb és legfontosabb marae, amely a sziget keleti részén található. Hatalmas kőplatformjai és teraszai lenyűgözőek. Marae Puka Puka, szintén jelentős méretű és bonyolult szerkezetű marae. Az építők és a korszak a mangarevai ciklopikus építményeket a polinézek ősei építették, valószínűleg a 10. és 15. század között, a sziget aranykorában. Ez az időszak a Gambier-szigetek népességének csúcspontját jelentette, amikor a lakosság becslések szerint elérhette a 60-0-0-90-0-0 főt. Az építéshez szükséges munkaerő és szervezettség a sziget erős társadalmi hierarchiájára és a törzsfőnökök tekintélyére utal. A kövek szállításához és megmunkálásához feltehetően primitív eszközöket, például emelőket, görgőket és csúszkákat használtak, amelyekhez rengeteg emberi erőre volt szükség.
A kövek precíz illesztése pedig azt mutatja, hogy kiváló kőfaragó és építőmesterek éltek a szigeten. A hanyatlás és az európai érkezés, a ciklopikus építmények kora a sziget természeti erőforrásainak kimerülésével és a belső harcok erősödésével ért véget. Az erdőirtás, a túlnépesedés és a társadalmi feszültségek hanyatláshoz vezettek. Mire az európaiak, elsősorban a spanyol Quirós kapitány 1606-ban felfedezte a szigetet, majd később a brit Beechy kapitány 1825-ben, az építmények egy része már romokban hevert. A misszionáriusok érkezése a 19. században tovább gyorsította a régi vallási gyakorlatok és építmények pusztulását, mivel sok maraeté leromboltak, hogy a köveiket templomok építéséhez használják fel. Jelenlegi állapot és jelentőség ma a mangarevai ciklopikus építmények maradványai csendes tanúi a sziget dicsőséges múltjának. Bár sok romos állapotban van, és benőtte a növényzet, a méretük és a kidolgozott száguk még mindig lenyűgöző. Fontos régészeti és kulturális örökségi helyszínek, amelyek betekintést nyújtanak a polinéz civilizáció fejlettségébe és a csendes-óceáni szigetek ősi kultúrájába. A sziget kulturális örökségének megőrzése érdekében folyamatos erőfeszítések zajlanak a fennmaradt építmények feltárására, dokumentálására és konzerválására. A marae a polinéz kultúrában egy szent hely, ceremoniális tér, amely az ősök és az istenek tiszteletére szolgált. Mangareva esetében ezek a maraeká monumentális kőépítmények, amelyek tükrözik a sziget ősi társadalmának szervezettségét és fejlettségét. Első Marete Kehika, Rikita közelében, ez a Mangareva egyik legnagyobb és legfontosabb marája, amely a fő település, Rikitea közelében található. Ez a komplexum valószínűleg a Mangareva törzs főnökeinek fő vallási és politikai központja volt. Jellemzői hatalmas kőplatform, Ahu a mara legszentebb része egy nagy, téglalap alakú platform, Ahu, amely gondosan faragott és illesztett bazaltkövekből épült. Az Ahu Mangareván jellemzően hosszú és alacsony, nem annyira magas, mint más polinéz szigeteken, például Hiva-oa. Ezen a platformon állhattak az istenszobrok, amelyeket gyakran fából vagy kőből faragtak. Teraszok és falak a mara területét több terasz és vastag kőfal határolta. Ezek a teraszok valószínűleg a szertartások nézői számára biztosítottak helyet, vagy a rituálék különböző fázisaihoz tartoztak. Kőből készült ülőhelyek, pápae gyakran találtak kőből készült ülőhelyeket, pápae is, amelyek valószínűleg a főpapok, törzsfőnökök vagy a kiemelkedő rangú személyek számára voltak fenntartva a ceremóniák során. Áldozati kövek nem ritka, hogy az ilyen maraeknál áldozati köveket is találnak, amelyeket ember- vagy állatáldozatok bemutatására használtak. Elhelyezkedés stratégiai helyen fekszik, gyakran a tenger közelében, de olyan ponton, ahonnan jól belátható a környező táj. Jelentősége Tekehika a Mangareva kultúrájának és vallásának központi helyszíne volt. Itt történtek a legfontosabb rituálék, amelyek az istenekkel való kapcsolattartást és a társadalmi rend fenntartását célozták. Második Mara Puka-Puka, Gatavakefok, délkeleti part, Puka-Puka sziget délkeleti részén,
a Gatavake-foknál található, és egy másik jelentős marál komplexum. Ez is a tipikus mangarevai marál struktúrát mutatja, hatalmas kőfalakkal és platformokkal. Jellemzői hasonlóan Tekehikához, Puka-Puka is egy nagy kőplatformmal rendelkezik, amelyet masszív, faragott kövek alkotnak. A területet teraszok és kőfalak tagolják, amelyek funkciója valószínűleg megegyezett a Tekehika marae esetében leírtakkal. Elhelyezkedés gyakran a part mentén, szélvédett öblök közelében helyezkedtek el, ami utalhat a tengerrel való kapcsolatra, vagy a partra szálló látogatók fogadására. Jelentősége Puka-Puka valószínűleg egy másik fontos törzs vagy klán központja volt, és szintén kulcs szerepet játszott a vallási és társadalmi életben. Az ilyen nagy maraeká megléte arra utal, hogy a mangareva társadalma nem volt egységes, hanem több hatalmi központ is létezett, bár egy főtörzsfőnök vezetésével. Harmadik teraszos földművelési rendszerek bár nem maraeká, de szerves részét képezik a ciklopikus építményeknek a hegyoldalakon található teraszos földművelési rendszerek. Jellemzői hatalmas támfalak gondosan megépített, szárazon rakott kőfalak, amelyek a termőtalajt tartották meg a lejtőkön. Ezek a falak akár több méter magasak is lehettek, és óriási erőfeszítést igényelt a megépítésük. Öntözőcsatornák, egyes teraszos rendszerekhez kifinomult öntözőcsatornák is tartoztak, amelyek a vizet vezették el a termőföldre, különösen az édesburgonya, taro és jams termesztéséhez. Elhelyezkedés a sziget belső, hegyesebb területein, ahol a termőföld szűkös volt. Jelentősége ezek a rendszerek elengedhetetlenek voltak a nagy népesség élelmezéséhez. A ciklopikus méretű teraszok tanúsítják a mangarevaiak mezőgazdasági szakértelmét és a közösségi munka szervezésének képességét. Negyedik lakóplatformok és erődítmények maradványai lakóplatformok. Paepe bár sok lakóépület fából készült, a fontosabb házak, különösen a törzsfőnökök és főpapok rezidenciái, masszív kőplatformokon álltak. Ezek a Paepeká emelték ki az épületet a környezetéből, és védelmet nyújtottak a nedvesség ellen. Erődítménye. Néhány helyen található kőfalak és erődített teraszok maradványai, amelyek stratégiai magaslatokon helyezkednek el. Ezek valószínűleg védelmi célokat szolgáltak a törzsi háborúk idején, amelyek a sziget hanyatlásának időszakában erősödtek fel. Mi teszi őket ciklopikussá? A ciklopikus jelző a hatalmas, nyers vagy durván megmunkált kőtömbökből készült építményekre utal, amelyeket habarcs nélkül szárazon raktak egymásra. A mangareván ezek az építmények rendkívül impresszívek, tekintve, hogy a polinéz kultúrák nem ismerték a fémszerszámokat, és minden munkát kőből, fából és csontból készült eszközökkel végeztek. Ezek a romok a Mangareva szigetének elfeledett dicsőségéről tanúskodnak, és értékes betekintést nyújtanak a polinéz civilizáció építészeti és társadalmi fejlettségébe. Értelmezés először is az építmények, amiket hatalmas vagy impresszívek szóval illetünk, nem adja vissza a valóságot. Ezek az építmények és a maradványok nagyobbak, mint a húsvétszigeti építmények vagy a dél-amerikai maja, inka építmények. Én a gigantikus szót használnám. A teraszok,
Kőfala vetekszenek a világ más helyein lévő kőfalaival, platformjaival. A kőstruktúrák összetettsége és kiterjedése a legnagyobb dél-amerikai romokkal vetekszenek. A kutatók számítása szerint 100 000-nél is több emberre volt szükség az építmények megépítéséhez. A felépítés mikéntje és volumene nem elképzelhető a mai ember számára. Ez annyira szembetűnő, hogy megoldásként nincsenek publikus beszámolók. Az építmények nem látogathatóak és nem lehet fényképfelvételt készíteni róluk. Ezzel a dolog el is van intézve. A felfedezni valók száma végtelen. A titkok hemzseghetnek a szigeteken. Szerintem amit múltról tudunk, az mind megváltozna, ha itt komoly régészeti kutatások folynának, és persze közkincsé tennék. Köszönöm figyelmeteket, sziasztok!